Kicsit lejjebb ezt a mikrofon. Valamelyik ház a gyerek. Nem? A csendben nem lesz várom. Sérlek, jó, hogy van. Most jó, így jól játék. Erre jobbot így vársz, meg kislány. Hallod a muzsikát. Köszönöm szépen! Most engem vagy Roszkó hívtak be, vagy ilyen bulira, komolyan mondom, még életemben nem voltam ilyen délelőtti bulin, illetve egyszer voltam, az nem gyerek. Szia kicsi! Tulajdonképpen én már fölnőttem, de a lelkemben is gyerek vagyok, most nem tudom, hogy ezek a számok hogy fognak a gyerekeknek működni, de ez tök jó, amikor így beszélnek a gyerekek. Én ezt nagyon szeretem. Úgyhogy az óvodát megnyitom, ezt az óvó bácsi leszek ma este én. Nem tudom, hogy tudjátok, mi az, a szerelmesnek lenni, ezt tudjátok? Igen? Igen? Igen. Ő már tudja. Tehát én szerelmes vagyok, mindegy nagyágyú, az nem tudja. De azt terem, hogy ez jó.
személyes lettem. Móni, figyeljétek. Szeretsz? Mennyire szeretsz? Figyelj! Neked is? Mondták, hogy fafejű vagyok. Következik egy szám, leveszem a szemüvegemet. Kis Gida, alig tovább, vagy idősebb, mint ti. Hova viszed? 17 éves. 18 éves. 19. Következik egy új szám, az új lemezünkre, az a cím, hogy Karambol. Ilyen a szívnek egy karambol. Figyeljétek, aki nem ismeri, azt tapsol. Jaj, van, csak úgy van, hogy a karjaidban jobban telik az idő. Soha nem éreztem másnál, csak a napozásnál, hogy kibírít és égető. Hallottam már olyat is, hogy ennyire tartották szerelmesen valaki. A mennyiség azért már a valamivel él, aki már nem keresik. A csendhez képest minden csak szar. Hello, Sanya, tudod, van itt egy kis baj. Ilyen a szívnek egy karambol. Ilyen, amikor egy nagyot szól. Biztosítani nem tudod magad, nem lehet. A szerelem a legednek nem hagyod, ahogy is lehetnél. Vizsgáld a csúcsot, nevesség. Most ilyen véges, nem tudom. Az van ez, a szerelem a legednek. Szólják! Külön fekszik és te pálma vág ki, beteríted a testem. Másod meg akarja, összedől akár, csak nem marad a nekem. Szóval, valahogy csak úgy van, hogy a karjaidban jobban múlik az idő. Soha nem éreztem másnál, csak égi ragyogásnál, kibírít és égető. Ida! Most van apa! De tényleg ki! Nyugnyit akarok! Hello, kis anya! Videóra Egy kis baj, ilyen a szívnek egy karambol. Ilyen, amikor egy nagyot szól. Biztosítani nem tudod magad, nem lehet. A szerelem a legednek nem hagyod, ahogy is lehetnél. Vizsgáld a csúcsot, nevesség. Most ilyen véges, nem tudom. Az van ez, a szerelem nálad lesz. Vitán. Ilyen a szívnek egy karambol. Ilyen, amikor egy nagyot szól. Biztosítani nem tudod magad, nem lehet. A szerelem a nekedben nem hagyod, ahogy is lehetnél. Vizsgáld a csúcsot, nevesség. Most ilyen véges, nem tudom. Az vagy ez, a szerelem nálad lesz. Oh, yeah! Levő kiszállni. Jó szó?
Nincs még egy kis kakaó benne, tesó? Van benne? Szállj harmonikámat, Móni, hozod? Jó, mi egyik mindenesünk. Ki mondta, hogy szeretsz szikoralóban? Szeretlek? Ez ki volt az? Na mindjárt, hagyj halljuk még egyszer. Köszönöm. Akkor most jön egy szám neked és mindenkinek, szeretlek is, meg nem is, oké? Okay? Most ezt szeretném elénekelni valakivel. Ki vállalkozik erre, hogy ezt elénekeljük? Kicsi vállalkozol? Szerinted? Gyere ide. Nem én vagyok a Michael Jackson, de gyere. Szeretlek is, meg nem is. Tudod, így van ez. Igen? A szerelem engem mindig bolondá tesz. Alapszom is, meg nem is. Tudod, így van ez. A szerelem engem mindig bolondá tesz. Tudtam. Jó adtad. Egyszer voltam gyerekkoromban, most megmondom őszintén, ez olyan jó fejező. Van egy ilyen vasgyúró, erről nem látjátok akkor, ez biztos vasgyúró lesz. Szóval voltam egyszer életemben, cirkuszban, én úgy sírtam a bohóctól,
Most ezt nem játszom ezt a számot, de ezt meg is írtam. Ismeri a bohóc, nekem szomorú volt. A kóc haját visít, és a zenekar szól. A fejét ütötték. Ilyenek voltak, hogy a fejét ütötték, meg pisít, és ez nekem nagyon tetszett. És most csak azért mondtam, mert ez ilyen bohóc tréfa jön, ami most jön. Egy nagyon régről egy szám. Mikor még luftballonval játszottunk a színpadon, nekem is egy luftballont ide a kezembe. De közben lehet játszani, mert elég. A címe az, hogy Ciao Marina, egy öreg asszonyról szól. De valamiben ez nagyon fiatal. És nagyon szép. Szavára készültem, még életem felejtem el. A legkedvőbb boldogomban ült, az örgemet tettem fel. Még a fialomon eljöttem, a szépen eltölültem, a zene szólt a bomba, és csak rá gondoltam. Nagyon rock'n'roll hangulatba vagytok. Na jó. Meglakarom a nyakamat. Minden macska. Közben egy kis cica bejön, de komolyan az úgy néz ki, hogy kis cica gyere. Hoppá! Vagy oroszok voltak, vagy a németek, de valaki volt.
Hölgyeim és most egy olyan pillanat jön, ami nagyon kedves az én szívemnek. Most fogunk megkérni 2 darab táltost, férfit. Nem véletlen, nem azt mondom, hogy az arabok voltak, mert van egy miniszterünk, aki már őket leterrorizsálta. Tehát 2 férfit szeretnék, aki megtáncoltatja, megpörgeti Jampissal az én Gérgidámat. Tehát ki az a kemény férfi, lehet 10 éven alul is. Te vagy? Te lány vagy, de jó. A leszbisom nagyon megy most. Itt van egy nagyon nagy tapsot kérek, egy ember, és itt van még egy, és akkor a számnak a cím azt, hogy micsoda buli, és egy nagyon nagy hangerőt adjál, és igazán. Utolsó szám előre, fuss az a címe ennek a számnak, hogy várjál, hogy fölveszem a striptease, láttatok meg Szikora Robert Rich striptease? Szerénységem tiltja, hogy még az erőment muszklimat is megmutassa fordítva, nem fel. Következik egy szám, az a cím, hogy kijelöl majd át. Ha messze jársz.
Annyit szeretnék mondani mindenki előtt, mielőtt még elmennétek, hogy én hallottam, hogy itt keresztények vannak elsősorban, vagy hogy keresztény rendezvény is, ez igaz? Akkor tudjátok, Pál apostol volt egy ember, akit úgy hívták, hogy Saulus. Egy pasi volt. Aki aztán Pállá vált, ez a neve, hogy Pál, aki lehet, hogy azt jelenti, hogy kicsi. De hát termetében volt kicsi, lelkében nagy volt. Ez a Saulus egyszer azt mondta, hogy alkalmas és alkalmatlan időpontban is beszéljetek mindig az Úrról, az Úr dicsőségéről. Úgyhogy most, hogy én ezt megtudtam, hogy keresztény vált, nagyon örülök, mert mi a fenéért hívtatott eszembe. Gyerekkoromtól szeretem a Jóistent, minden köszönhetek. Jóisten nélkül azt hiszem nem vittem volna semmire, meg nem is lett volna értelme. Tudjátok, akiknek kutyája van, azt mondja, hogy hát lehet kutya nélkül élni, de minek? Lehet Isten nélkül is élni. Isten akkor is van, ha mi nem hiszük el. De minek? Úgyhogy ha a boldogságot akartok az életetekben, mert minden embernek az a lényeg, hogy keres a boldogságát, ővét vagy a másikét, akkor tessék olyan kapcsolatot kialakítani a Jóistennel, azt hiszem nem mondok újat, és minden gyerek, hogy lehet telefonálni a Jóistennek, tudjátok, összeteszed a kezedet, és ebben hívod fel a Jóisten. Nem kell mobiltelefonon nézni, mert azt Jóisten azt nem nagyon szereti, hanem összeteszed a kezed, és így. A mi atyánkat el tudjuk mondani? Azt fel kéne állni, aztán utána még egyet éneklünk, jó? Álljátok fel, aki gondolja, hogy ezt a Jézus Krisztus Úrunk tanította, máshogy is lehet imádkozni, és még a mi atyánk előtt még itt szedelőzkedünk, elmondom, hogy ez az eredeti fordításban, arámi nyelven a mi atyánk, azt úgy mondják, hogy Abum Besmeljah, ami azt jelenti, sokkal többet jelent mindaz, hogy mi atyánk, hanem azt jelenti Abum Besmeljah, azt jelenti, hogy édes apucikám. Tehát valami sokkal közvetlenebb. Úgyhogy mikor legközelebb imádkoztok, vagy imádkozzátok ezt az imát, az Úr imáját, mindig azt gondoljátok, hogy édesapukám, aki fönt vagy a mennyben, na gyerünk, mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. És most a szűzanyának is egy szép üdvözlénymáriát mondjunk, jó? Mert szűzanya nélkül nehezebben jutunk el Krisztushoz. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál életünk bűnösökért, most és halálunk korán, amen. Dicsőség az Úrnak. Na gyere! Még egy számot eljátszunk, jó? Mindenki kedvéért. Ez egy ilyen mix lesz, egy összeállítás. Ezt az Úr dicsőséggel elénekeljük. Thank you.